Sziasztok! A mai videóban nem tudom, mit fogunk még csinálni. Majd kiderül, ez az első vlogom. Igen, én vagyok Bácsa Petrócki, a rendes nevem Nóra Szilvi, 9,5 éve, 10 éves vagyok, és nagyon aranyos lány vagyok, még általánosba járok, nagyon sok barátnőm is van. Nem tudok még magamról sok mindent mondani, ez az első, jól mondom, ez az első vlogom. Mint a többi videós, ezt is direkt csak azért csináltam, mert mint ők. Még nem tudom, mit fogunk ebbe csinálni, hát rajzolni nem nagyon tudunk, megint már rajzoltam vagy 9 rajzot. Jelentősen teljesen. És az első. Igen. 7. Meg pocakos. Na, ennyi is lett volna a rajzokról. Rajzolni most nem akarok, mert nagyon sok ez is, ez az összes rajz, ugye egy nap csináltam meg az összeset, az is 4 órába telt. Igen, 4 órába telt, mire megrajzoltam az összeset. Nem is tudom, mit mutassak még nektek. Mindent elmondtam magamról, itt vannak a rajzok, szépen tudok rajzolni, és mutatok egy kis puskát, hogy honnan rajzolok. Ebből. Ilyen. Le. Mutatok belőle pár rajzot. Ez. Még régebben csináltam. Van ez. Ilyen. Mutatom. Jaj, ilyen, vagy ennyi volt. Ha tetszett a videó, iratkozzatok föl, és lájkoljátok. Dobáljátok meg lájkoljakkal. Megiratkozzatok fel. Sziasztok!